Sziasztok! Ez a videó most más lesz, mint amiket eddig láthattatok tőlem. Idáig a hobbi repülés szépségeit, érdekességeit válogattam ki, de eközben az előfeltételekről, illetve azokhoz kapcsolódó nehézségekről, mérgelődésekről nem esett szó. Ez azért baj, mert a videóim túl egyoldalú képet festenek a motoros hobbi repülésről, amivel akár félre is vezethetek embereket. Úgyhogy most tömörítve összegyűjtöttem, hogy milyen kellemetlenségekkel találkoztam idáig személyesen. A sikeres repülés végrehajtás feltételeinek 5 nagy csoportja van. Az első az orvosi minősítés, mert ha ez nincs, akkor semmi nincs. A második a szakszolgálati engedély, aminél nem csak a megszerzés, hanem a megtartás is egy kihívás. A harmadik a repülőgép, mert a feladatra alkalmas, a szükséges dokumentációval rendelkező repülőgépet nem is olyan egyszerű megszerezni. A negyedik az időjárás, olyan időjárás, amely kedvező és alkalmas a feladat végrehajtására. Az ötödik feltételcsoport pedig a használható repülőterek és légterekkel kapcsolatos. Kezdjük az orvosi minősítéssel. Ennek a feltételei sokat enyhültek az utóbbi évtizedek alatt, de még mindig szigorúbb feltételek mellett adják ki, mint például az autóvezetői engedélyhez szükséges orvosi igazolásokat. A legelső megszerző vizsgálatoknál nem elég csak annyit mondani, hogy semmi bajom, ide a papírt. Minden kérelmezőnek írásban nyilatkoznia kell tételesen kategóriák szerint a korábbi kortörténetéről, például műtétekről, rendszeres gyógyszerszedésről. Nekem például volt egy autóbalesetem 10 évvel korábban, mégis elő kellett bányásznom a szekrény mélyéről az ide vonatkozó zárójelentéseket, hogy az orvosok átnézhessék azokat is. Az orvosi ellenőrzéseken nincs túl sok helyszíni vizsgálat, de azokat viszont objektív határértékek szerint értékelik ki. A jó mérési eredményekért azért küzdeni kell egy kicsit. Tüdőkapacitás mérésnél erőlködni kell a belégzéssel, kilégzéssel, a hallásvizsgálaton azért oda kell figyelni, koncentrálni kell, szóval nem egy sétagalopp az orvosi minősítés megszerzése, mindenkinek ajánlom, hogy először ezt szerezze meg, biztosan, hogy biztos alapon. Az orvosi minősítéssel a zsebünkben sem mehetünk repülni bármikor, amikor a kedvünk tartja. A szabályok szerint az érvényessége felfüggesztésre kerül műtéti vagy invazív diagnosztikai beavatkozás, 12 óránál hosszabb kórházi kezelés vagy megfigyelés, és tartós gyógykezelés, például 3 hétnél hosszabb munkaképtelenség, azaz táppénz esetén. Ilyenek után csak akkor mehetünk újra repülni, amikor a repülőorvosnak elküldjük a zárójelentéseket, leleteket, és az rábólint írásban, hogy rendben, menjetek. Az elküldött dokumentumokat fel is vezetik a kortörténeti információink közé. Aki enélkül a rábólintás nélkül megy újra repülni, akkor szabálysértést követel. Az orvosi minősítés korlátozott időre szól. Fiatalabbaknak ritkábban, idősebbeknek gyakrabban kell hosszabbítás miatt újabb vizsgálatokra járni. Minden orvosi vizsgálatra készülni kell, hogy ne akkor legyek a legkövérebb, a legtunyább, a legrosszabb bőrben, a legstresszesebben, mert szóval fogják tenni a repülőorvosok. Nem rossz indulatból, hanem a illetve a saját érdekben. Fentiekből látszik, hogy olyan életmódot ajánlott folytatni, ami segíti az orvosi minősítés megtartását. Nem ajánlott halálmetál koncerten a hang felé állni, nem ajánlott a kanapé előtt chipset és csokit zabálni. Ajánlott viszont rendszeresen sportolni, na de csak úgy ám, hogy nehogy megsérüljön az ember. Szóval a tudatos egészségmegőrzésre jobban kell figyelnie egy pilótának, mint általában. A szakszolgálati engedély első megszerzése az alapképzéssel történik, amiben a pénzmag összekaporgatásán felül is azért vannak kihívások. Nekem elég sokáig eltartott, mire megszoktam a repülőgép folytonos mozgolódását, illetve összehangolódott a szem, középfül, kéz, láb tevékenység. Később azt kezdett zavarni nagyon, hogy a tanulás és a teljesítmény nem lineáris kapcsolatban áll. Néha meglódul a teljesítmény, nagyon megy a dolog, aztán visszaesik és bénázik az ember. Engem eléggé letörtek az ilyen visszaesések a képzés során, és komolyan azon gondolkoztam, hogy feladom az egészet. Mások is feladták a környezetemben, mert úgy érezték, hogy toporognak, nem haladnak. Egy amerikai statisztika szerint a pilótaképzést elkezdők több mint fele lemorzsolódik. A jogosításokat megszerző hatósági vizsgákon jó együttműködést lehet kialakítani a vizsgáztatókkal. Viszont a szakszolgálati engedélyek osztályjogosításai csak 2 évig érvényesek, tehát újra és újra bizonyítanom kell, hogy a megszerzett tudás nem kopott el.
Meghosszabbító ellenőrző repüléseken pedig az oktatók, vizsgáztatók eltolnak ám a falig, hogy megtalálják a gyenge, fejlesztésre, odafigyelésre szükséges dolgainkat. Nem rossz indulatból megint, hanem a saját érdekünkben. Ezekre a meghosszabbító repülésekre tudatosan fel kell készülni elméletben és gyakorlatban is, és jól kell rajtuk teljesíteni. A tudáskopása a vizsgák és az ellenőrző repülések között is megtörténik, ezért az üzemeltető és hatósági szabályok előírják, hogy milyen gyakorisággal kell repülni ahhoz, hogy ne kelljen újabb ellenőrző repüléseket teljesíteni. Kezdők esetén gyakoribb, havi repüléseket írnak elő, gyakorlottabb pilóták esetén legalább 3 havonta kell és érdemes is repülni. Ennek van egy olyan hatása, hogy egy éjszakai repülésben végződő útra csak úgy ülhetett be mellém egy barátom, hogy előtte meg kellett csinálnom legalább egy fel- és leszállást éjszakai körülmények között. A sikeres repülések után szokott megnőni az étvágy az újabb képzésekre. Mert ki ne szeretne egy nagyobb, bonyolultabb, szebb, imponálóbb repülőgépet is vezetni? Vagy műrepülni ég és föld között? Vagy a felhőket átrepülni műszerek segítségével? Na, az ezekhez szükséges továbbképzések újabb komoly pénzösszegeket sodornak végveszélybe. Végül szeretnék pár szót szólni az oktatók szerepéről. Többféle képzőszervezetnél tanultam már, mindenféle oktatóval találkoztam, sokféle oktatási módszerrel, elképzeléssel, habitussal. Az oktatói színvonal nem mindenkinél egyforma. Az oktatás adminisztrációja sem történik mindenhol zökkenőmentesen, úgyhogy energiát kell fektetni abba is, hogy jól hagyjon az oktatás, ne legyenek felesleges, illetve hiányos feladatok. Nem lehet passzívan várni, hogy átcsorogjon a tudás és tapasztalat a saját fejünkbe, kezünkbe, hanem ezért aktívan tenni is kell a kiképzés alatt. A feladatra alkalmas repülőgépek megszerzése az egyik legkomolyabb fejfájás. Ugyanis a repülőgépek drágák és költségesek. Az általam gyakran repült kétszemélyes géptípus 20-25 éves példányait is még 20-25 millió forintért hirdetik. Ami gyakorlatilag az új belépő szintű Ferrari sportautó árszínvonala. Ennek megfelelően az üzemeltetés költségei is magasak, például biztosítási díjak, repülőtéri hangártárolás, a kötelező karbantartási ciklusok, kisebb javítások, technikai módosítások. Tehát, aki repülőgépet befektetési céllal vesz, üzemeltet és bérbe ad oktatásra, időgyűjtésre, hobbi repülésre, az nagyon sok pénzt kockáztat. Nagyon gyakori, hogy emiatt jelentősen korlátozzák a repülőgép engedélyezett feladatkörét azért, hogy ne használódjon el idő előtt, ne érje sérülés, illetve ne álljon a földön üresen sem. Ilyen tulajdonosi üzemeltetői korlátozásokra lehet lélekben felkészülni. Csak oktatóval együtt repülhető. Csak tapasztalt pilóta viheti el. Csak belföldi útra vihető. Csak útvonalra vihető el. Iskola körözni nem lehet vele. Csak szilárd burkolatú pályára vihető. Csak akkor repülhet, ha nincs éppen hőségriasztás. Csak 4 órára lehet foglalni maximum. Az ilyen jellegű korlátozásokat figyelembe véve lehet csak a megfelelő repülőgépet kiválasztani és a feladatra lefoglalni. A repülőgépek használatának beosztását elektronikus foglalási rendszerben csináljuk. A hazai kiképző repülőgépek állománya erősen le van terhelve kiképző repülésekkel, emiatt gyakran 1-2 héttel, időnként 1-2 hónappal előre kell foglalni a repülőgépet. Ha több résztvevős túráról van szó, akkor meg kell oldani a résztvevők közötti közös szabadságkivételt és a gépek foglalásához való igazítását. A korlátozott méretű gépparkot tovább csökkentik a váratlan műszaki hibák, amikor nincs mit tenni, ki kell venni a gépet a foglalások alól. De előfordul, hogy valamelyik papírja lejár vagy érvénytelenné válik, ilyenkor a repülőgép még kifogástalan állapotban sem repülhet ám. A terített foglalási naptár kellemetlensége pedig az, hogy nincs benne tartalék, tehát ha például nem tudok visszaérni a géppel időben, zivatarkerülés miatt, vagy amikor várom a gépet vissza a saját repülésemhez, de nem ér vissza időben, mert valami miatt késedelmet szenvedek. Csúcsidőben a géphiány meg olyan szintet tud elérni, hogy már rögzített foglalásokat kell visszakérni az érintettektől, vagy éppen rádión kell lekönyörögni a lefoglalt géppel repülő kollégát, hogy már más is sorra kerülhessen. A repüléseimre jellemző a folyamatos időkényszer, a karóra nézegetés, a sietség, időnként még a kapkodás is. A bérbe adott gépek állapota nagyon változó.
Alapból biztonságosan repülhetőek, a levegőben történő meghibásodások nem jellemzőek, az viszont előfordul többször is, hogy műszaki okok miatt nem lehetett elindulni a feladatra, például gumicsere elhúzódása miatt. Ráadásul az alapképzésben nem szükséges műszerek, például műhorizont vagy giroszkópos iránytartó gyakran üzemképtelenek, mert a tulajdonosoknak nem is éri meg ezeket javítgatni. A repülés előtt a kiszemelt gépet érdemes indulás előtti napon megnézni, hogy létezik-e még a gép egyáltalán, illetve a feladathoz szükséges műszerei rendben vannak-e. A felszállás előtt pedig a tényleges hibalistát is meg kell nézni, mert lehet, hogy valami gyanús dolog, fékhatás probléma, motorrázkódás, tartaléküzemanyag szivattyú hibája már be van írva a műszaki naplóba, és ilyenkor az ember kénytelen az ideálisnál nagyobb kockázatot bevállalni, ha szeretné lerepülni a feladatot. A repülőgépek bérleti díja típustól, helyszíntől függ, de a gépekbe épített számlálók alapján kell fizetni. Ezek a számlálók a repült órákat mérik, de nem egyforma módon. A számlálók néha a motorfordulatokra alapozva, de többnyire a gyújtáskapcsoló kibeállására alapozva mérnek, amitől 20-25%-os eltérés is adódhat a kétféle számítás között. Ha a repülőgépek teljesítménye alacsony, a leharcolt motor teljesítménye gyenge, szintén megnöveli a feladat végrehajtás költségeit. A gépek óránkénti díja motoros vitorlázóknál 20-25 ezer forint, a motoros repülőgépeknél 35-40 ezer forint körül van, de ez tartalmazza az üzemanyagot is. Az üzemeltetők gyakran kérik előre a bérleti díjakat 5-10 óra értékben, illetve vannak olyan általános díjak is, mint a reptéri belépők 9 ezer forint per év, vagy éves klubtagsági díj 20-tól 70 ezer forint per év között. Ha oktató is kell a repüléshez, például továbbképzéshez vagy ellenőrző repüléshez, az további 5-8-10 ezer forint óránként. A bérleti díjon felül kell fizetni a meglátogatott repülőtereken a leszállásért, kiszolgálásért, parkolásért, esetenként még a légirányításért is. Az elszámolás elektronikusan történik, de érdemes fejben követni az egyenleget, mert előfordult már véletlen számolási hiba a gyakorlatomban, amiket utólag javítottunk. Az időjárás. Az időjárás az egyik legnehezebben kiszámolható tényező a hobbi repülésben. A balesetek, káresetek leggyakoribb okai a rossz időjárási körülmények, nagyon komolyan kell venni a veszélyeit. A tervezett repülési időpontok törlése, illetve a feladat megszakítások is ebből adódnak leginkább. A látás szerinti repülésben az időjárás alkalmasságát objektív meteorológiai mérésekhez kötik. Minimum 5 km látótávolság szükséges, minimum 1500 méter vízszintes és 300 méter függőleges felhőtávolság. Ezeket a repülőtereken ismert távolságra lévő viszonyítási pontok segítségével könnyen ellenőrizni lehet, nagyobb reptereken pedig műszerrel mérik és tárolják. Áprilistól szeptemberig a törlési arány 20-30% körülire javul. A fő problémát az zivatarfelhő, zivatarrendszerek és a közelükben keletkező viharos szél jelenti. Problémát okoz még a nagy meleg, ami igénybe veszi a motorokat, illetve a földi előkészítés gurulás során a repülőgépben uralkodó nagy hőség is kellemetlen. A szabadban éjszakázó gépekben pedig kár tehet a jégeső vagy a közeli zivatarok kifutószele. Októbertől márciusig a törlési arány megnő, 60-70%-ra romlik. A fő probléma a párásság, a köd, az alacsony rétegfelhőzet, illetve a zónos eső veszélye. Nagy hidegben nehezebben indulnak a motorok, hamarabb lemerülnek az akkumulátorok. A földi előkészítés során meg csontkeményre lehet fagyni, a kisebb gépekbe meg alig lehet beférni a dagadt kabátokban. A szabadban éjszakázó gépeket belepi a dér, ami 1-2 órás intenzív munkával távolítható csak el. A zónos szitálás pedig csak olvasztással vagy jégtelenítő folyadékkal lehet megszüntetni. A modern időjárás előrejelzési modellek és a nagy kapacitású számítógépek korában körülbelül 3 napra lehet nagyjából pontos időjárás előrejelzést adni. De még így is lehet olyan határeset, bizonytalanság, amiről egészen az indulás pillanatáig nem lehet biztosat mondani, és rengeteg izgalmat tud okozni az előrejelzések változásainak állandó követése. Különösen nehéz a talajmenti köd pontos előrejelzése, sok fájó kellemetlen meglepetés fűződik a köd kiszámíthatatlan viselkedéséhez. Nagyobb távolságok, többnapos utak esetén nem csak egy, hanem több időjárási rendszert is érint a tervezett útvonal. Ezzel együtt nő az esély arra, hogy valahol az útvonalon
repülésre alkalmatlan időjárás lesz előrejelezve. Ilyenkor a teljes útvonalat törölni kell. Emiatt a hosszú utak törlési ráta nyáron is eléri a 90%-ot, amihez már kötélilegek kellenek. Szintén a hosszú útvonalak sajátossága, hogy más jellegű időjárási folyamatok működnek a magas hegyek között, mint például hazánkban. Végül, utolsó csoportban beszéljünk a feladathoz alkalmas repülőterekről és légterekről. A repülőterek nyilvántartása gyakran korlátozott, vagy ugyan nyitva van, de zajvédelmi vagy ejtőernyős ugratás miatt nagyon korlátozottan használható. Sűrűn lakott övezetekkel körbevett repülőterekről nyáron sem lehet korán reggel fél 8-8 előtt elindulni, illetve a nagyobb regionális repülőterek napnyugta előtt is bezárnak néha. Nagy rendezvények, például Red Bull gépeinek áttelepülésekor az érintett repülőterek bezárnak a napközbeni normál forgalom előtt, hogy biztonságosan fogadni tudják a nagyszámú vendéggépet. Szintén probléma volt egyszer, hogy a repülőtérre szervezett vitorlázó repülőverseny vontatásos rajtja miatt napközben délelőtt kb. 1 órán át nem fogadott és nem indított gépeket az érintett repülőtér. A hazai repülőtéri szolgáltatások színvonala a nyugat-európai vagy észak-amerikai átlaghoz képest alacsony. Kisebb füves repülőtereken már az elsimított pocok lyukaknak is örvendezni kell. Nagyobb repülőtereken fizetni kell a megközelítésért és leszállásért is, de néhol még egy üdítőautomata vagy egy elfogadható illemhely sem található. Tankolás, fénytechnika, hangártárolás vendégrepülőgépeknek, étterem, szállás a pálya mellett találhatóak ugyan idehaza is, de meglehetősen ritkák. A nagygépes utasforgalom többnyire ellenőrzött légterekben zajlik. Ezeknek az átrepülése speciális előkészületeket igényel, és az erős forgalom mellett akár meg is tagadhatja az irányítás a belépési engedélyt. Ezért az ellenőrzött légterek átrepülése mellett B-tervként a kerülőutat is meg kell tervezni teljesen. Egyes előre kijelölt légterek közös polgári-katonai felhasználásúak, amelyeket katonai célokra le lehet zárni, például az északi középhegység környékén. Nagyobb katonai gyakorlatokra eseti légtereket szoktak kialakítani, amellyel akár az egész Dunántúlt is le lehet zárni a polgári kisgépes repülés előtt. Szintén előfordult már a Budapest környéki összes sportrepülőtér légterének többnapos lezárása egy nagyon fontos politikus érkezésénél. Néhány szót a felkészülésről. A hosszabb útvonalak tervezésekor jelentős időt emészt fel az alapos felkészülés. A térképek beszerzése, tanulmányozása, útvonalkijelölés, célállomások és tartalékrepülőterek kiválasztása, a repülési tervek elkészítése, ezek mind több napot vesznek igénybe. A felkészülés viszont mindenképpen megéri, de komoly csapást jelent a szabadidőre nézve. Ezzel gyakorlatilag végére értem a problémák felsorolásának. Remélem senkinek a kedvét nem vettem el a repüléstől, de azért sikerült láthatóvá tennem a háttérben folyó előkészületeket és azoknak a nehézségeit is. Mindenkinek pihe-puha leszállást, kékeget, jó időjárást kívánok. Sziasztok!
Sorszámmal a 32-es betonpálya szabad, szélváltozó irányú 2 csomó, 1-es a